szeretnék hozzászólni. Szóval, hogy 6 éves a Csabika és beszédhibás. Némely hangokat nem tud kimondani, és egyes hangokat össze is cserél. És mely hangokat nem tudja kimondani? 2 kivált kép, az Y-t és a W-t. Ugyanakkor C helyett K-t mond, R helyett S-t, miközben a K-t és az F-et kettőzi, nem használ A-t és E-t, a Z-t és a T-t pedig csak mutogatja. Hát, kedves nagymama, nincs könnyű dolguk. És mondja, hogy tudják őt megérteni? Hát az még úgy, ahogy menne, ha nem sejpítene, de sajnos racsol is. Persze még így is megértenénk, ha nem dadogna, mert tessék elhinni, nincs nehezebb, mint megérteni azt a pöszét, aki nyúl szájjal dadog. Csabika ősszel iskolába megy. Mit tetszik gondolni, kinevetik? Hát, kedves nagymama, van rá némi esélyük. És mondja, volt-e már a családban másnak is beszédhibája? Volt, de nem jelentős. A menyem, Csabika anyukája, majdhogy nem csak más salangzókat használt, magánhangzók közül csak az A-t tudja kimondani, de azt is csak ülve. És az ön fia, Csabika apukája tisztán beszél? Apró beszédhibákkal igen, de amit ő mond, az szóra sem érdemes. Szóval a fiam kettőzi a K-t, az M helyett D-t mond, az E helyett pedig fölkiáltó jelet. De most már abba is hagyom, mert mindjárt letelik az 5 perc, amíg érthetően beszélek, és utána 55 percen keresztül fölcserélem az F-et az S-sel, és fenn sognak megérteni a favaimból. Válaszol Magyar Viktor, logopédus. Hát bevallom, kedves nagymama, maga után nehéz megszólalni, és nehéz tanácsot adni. Első hallásra kimutathatók a genetikai elemek, öröklésről lehet szó, de ne csüggedjenek. Javaslom napi 2 órát 4-esben beszéd gyakoroljanak. Lehet, hogy semmire sem mennek, de kurva jót fognak röhögni. Szerencsémben ma nem haraptam meg a nyelven, volt már olyan is. A feleségem néha mondja, amikor ezt előadod, akkor a mobil legyen a zsebedbe, szólj haza, ha úgy maradnál, érted küldök. Félt ő engem. Még egy gyermekmondóka következik, ami tulajdonképpen megint érdekes módon gyermekekből indult, de felnőtteknek szól. A címe Mondóka, és elmondja Bandóka. Katica bogárka, szállj el, sós vízbe tesznek, onnan is kivesznek, kerék alá tesznek, onnan is kivesznek, bölcsődébe visznek, onnan is kivesznek, óvodába visznek, onnan is kivesznek, iskolába visznek, onnan is kivesznek, egyetemre visznek, tandíjjal levesznek, munkahelyre tesznek, onnan is kicsesznek, albérletbe visznek, onnan is kitesznek, az utcára löknek, hontalanná tesznek, Moszkva térre visznek, eladóvá tesznek, kőműveshez visznek, segédnek bevesznek, feketén fizetnek, abból is levesznek, bűnbandába visznek, abba is bevesznek, nagy balhéba visznek, abból is kitesznek, a börtönbe visznek, onnan is kitesznek, akármerre visznek, mindenütt levesznek, sóskútba tesznek, onnan is kivesznek, kerék alá tesznek, onnan is kivesznek, jó embert keresnél, azok is kivesznek, idegeid esznek, intézetbe visznek, ápolóid lesznek, semmibe sem vesznek, elfekvőbe visznek, onnan is kivesznek, temetőbe visznek, na onnan ki nem vesznek, ahogy azt a Móriczka elképzeli, mert jönnek a régészek aztán, talajmintát vesznek, téged is kivesznek, múzeumba visznek, vitrínbe helyeznek, belépőket vesznek, végre észrevesznek, teljesül az álmod, emberszámba vesznek. Már rég szeretjük volna, hogy